parkolásra reflektálnék én is. Annyira kikönnyítettük ezt a parkolási rendeletet akkor, hogy akik Salgótarjánban laktak, és abban a körzetben, ahol laktak, vagy ahol a lakóházuk volt, 0 forint mellett parkolhattak. És egyébként meg akik bejöttek vidékről, én nem hiszem, hogy az a 100 forint olyan problémát okozott volna, vagy egy másik városrészben egyébként a piacon, ahol én már számtalan büntetést kifizettem egyébként, hogy ez problémát okozott volna. Egyébként pedig az első közgyűlésen, amikor a polgármester úrral váltottunk erről néhány szót, úgy mindenki úgy szépen lassan elment a fölött a dolog fölött, hogy ebben a rendszerben úgy benne volt 30 millió forint. Amit egyébként a karbantartásra költöttünk, tudom, ez vita tárgya, de benne volt ebben a rendszerben, és ezt egyébként a parkolóhelyek felújítására költöttük, amit a közfoglalkoztatási non-profit Kft-nek utalt át a város. Persze nem hivatalosan. Ezt nem is mondtam. Jó?